magyar emberek számára a világon mindenhol március 15-e az 1848-49-es forradalom és szabadságharc emléknapja. Legyünk büszkék és emlékezzünk méltón a hősökre. Az 1848-as év januárjától forradalmi hullám indult Európában. Országunk ebben az időben a császár kezében volt. Ő uralkodott az ország felett, és az ország irányítását sem magyarokra bízta, hanem hű embereire. A magyar emberek nem dönthettek sorsukról, idegenek irányították életünket. Országunk fiataljai értelmisége hangot adott az elnyomásnak, és mertek álmodni egy szabad országról. A forrongó Európában 1848 tavaszán, Párizs és Bécs után Pesten is kitört a forradalom. A forradalom kiinduló helyszíne. Itt fogalmazták meg a 12 pontot, és itt írta meg Petőfi Sándor a nemzeti dalt. A márciusi ifjak az egyetemekhez vonultak, mert ott találkoztak a leginkább politikailag aktív és reformszellemű diákokkal, akik elkötelezettek voltak a társadalmi változások iránt. Az egyetemek központjai voltak a liberális eszmék terjedésének, így kulcsszereplők voltak a forradalom előkészítésében. A reformeszmék úgy terjedhettek a leggyorsabban, ha azokat nyomdai úton sokszorosítják. A márciusi ifjak a Landerer és a Hekenász nyomdában kinyomtatták több példányban a 12 pontot és a nemzeti dalt. Felolvasták a 12 pontot, és Petőfi elszavalta a nemzeti dalt. Talpra magyar, híja haza. Itt az idő, most vagy soha. Rabok legyünk, vagy szabadok? Ez a kérdés, válasszatok! Rabok voltunk mostanáig. Kárhozottak ősapáink, Kik szabadon éltek, haltak, szolgaföldben nem nyughatnak. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Sehonnai bitangember, ki most, ha kell, halni nem mer. kinek drágább rajt élete, mint a haza becsülete. Fényesebb a láncnál a kard, jobban égesíti a karc, és mi mégis láncot hordunk. Ide veled, régi kardunk. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyarok
Istenére esküszünk, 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 hogy rabok tovább nem leszünk. a magyar név megint szép lesz, méltó régi nagy híréhez. Mit rákentek a századok? Lemossuk a gyalázatot, Hol sírjaink domborulnak, unokáink leborulnak, És áldó imádság mellett mondják el szent neveinket. A magyarok Istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyarok Istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Esküszünk. A tömeg a Nemzeti Múzeum kertjéből a Városháza elé vonult. Követeik átadták a 12 pontot a tanácsnokoknak. Sokat győzködni nem kellett a honatjákat, hiszen az ablakon kinézve látták a kint várakozó hatalmas tömeget. A forradalmárok a helytartó tanácshoz mentek, hogy elérjék követeléseik teljesítését és biztosítsák a cenzúra eltörlését. A helytartó tanács volt a Habsburg Birodalom magyarországi végrehajtó hatalma. A tömeg nyomására a helytartó tanács nem mert ellenállni, és engedélyezte a nyomtatást, ami döntő lépés volt a forradalom sikerében. A tömeg végül a budai várbörtönbe vonult, ahol Táncsics Mihályt őrizték. Mivel a hatóságok már nem álltak ellen, a foglyot egyszerűen kiengedték a börtönéből. Egyes források szerint a tömeg kivette a börtön kulcsait, és maguk nyitották ki az ajtót. Hintóra ültették, amelyet a felhevült nép saját kezével húzott át Pestre. A vér nélküli forradalom sikere után a színház aznap este Katona József Bánk Bán című drámáját tűzte műsorra, amely a magyar szabadságvágy egyik fontos irodalmi alkotása volt. Aznap este a színház zsúfolásig megtelt, és hatalmas lelkesedés uralkodott. A forradalom híre gyorsan terjedt, és sokan azért mentek el az előadásra, hogy közösen ünnepeljék a nap eseményeit. Az előadás előtt Petőfi Sándor a színpadra lépett, és elszavalta saját költeményét, a nemzeti dalt. A közönség hatalmas ovációval fogadta. A színházban megjelent Táncsics Mihály, akit a forradalmi tömeg nem sokkal korábban szabadított ki a budai börtönből. Amikor belépett a nézőtérre, hatalmas tapsvihar és éhezés fogadta. A közönség spontán módon elénekelte Kölcsey Ferenc himnuszát és Vörösmarty Mihály szózatát, amelyek még jobban fokozták az ünnepi hangulatot. A szabadság és a demokrácia jelképe. Ezen a napon megemlékezünk azokról a forradalmárokról, köztük Petőfi Sándorról, Kossuth Lajosról, Táncsics Mihályról és Széchenyi Istvánról, akik életüket és munkásságukat Magyarország szabadságáért és függetlenségéért áldozták. Az ünnep összeköti a magyarokat, akár az ország határain belül, akár határon túli magyar közösségekben élnek. Nemzeti ünnepünk arról szól, hogy bátran kiálljunk azért, ami helyes. A régi hősök, mint Petőfi és Kossuth, azért harcoltak, hogy Magyarország szabad és igazságos legyen. Ma már nem kell fegyverrel harcolni, de fontos, hogy szeressük a hazánkat, tiszteljük egymást, és mindig merjünk kiállni az igazságért.
Ha összefogunk, együtt bármit elérhetünk. Egyetlen szerelmem, lángra gyújtottad a szívem. Te voltál nekem március hőse, a nép szívének fákli fénye. De szívem félve hallgattalak téged, míg a dicső múltról szólt a beszéded. Annyi könny és vér hullott az úton, a nemzetre annyi fájdalom sújtott. Győztél a harcban, mégis nehéz maradt lelked. A vágy, a forradalom tűzen lobogott benned. Sándor, most emlékezz vissza, sok szép versben megírva, milyen volt az a tavasz, népünk tavasza. Vesd gondolatit elénk, vesd papírra.